Andrzej Duda, lengyel elnök Kijevben kijelentette, hogy az Európai Uniónak meg kell nyitni a kapuit Ukrajna előtt, és tagjelölti státust kell neki adnia a júniusi EU csúcson. Erről a lengyel államfő Volodymyr Zelenszkij ukrán elnökkel tartott közös sajtótájékoztatóján beszélt. Duda azt is szorgalmazta, hogy fokozzák az Oroszországgal szembeni szankciókat. A lengyel elnök szerint a világ úgy tudja békés úton segíteni a háború befejezését, ha Moszkva számára fájó szankciókat fogadnak el, és elszigetelik Oroszországot. Volodymyr Zelenszkij ukrán elnök a parlament ülésén bejelentette, hogy hamarosan törvényjavaslatot terjeszt a törvényhozás elé, amely alapján különleges jogi státust adnak Lengyelország állampolgárainak Ukrajna területén. A tervezet jelenleg kidolgozás alatt áll. Hasonló lesz Lengyelországban az ukránok támogatásáról hozott törvényhez. Mint ismeretes, március 16-án Lengyelországban életbe lépett az a jogszabály, amely rendelkezik a menekült ukrán állampolgárok támogatásáról. A törvény szabályozza az ukránok lengyelországi tartózkodásának jogszerűségét és a számukra nyújtott átfogó támogatást. Volodymyr Zelenszkij elnök elmondta, hogy Ukrajna háborúban aratott győzelme után az egyik első külföldi látogatása a lengyel városokba lesz, amelyek különösen sokat segítettek az ukrán menekülteknek. Sajnos jelenleg a háború miatt nincs lehetőségem elutazni néhány városba, amelyek humanitárius vagy fegyverszállítási csomópontként működnek, illetve olyan helyekre, amelyek befogadták népünket, fogalmazott Volodymyr Zelenszkij. Az ukrán államfő azt is elmondta, hogy Lengyelországot látja az Ukrajna újjáépítését segítő államok egyik zászlóvivőjeként. Ahhoz, hogy Ukrajnát minőségi infrastruktúrával építsük fel, szükség van az EU, az Egyesült Államok és minden barátunk, köztük Lengyelország támogatására, fogalmazott Volodymyr Zelenszkij. Az utóbbi három hónapban a mariupoli lakosok a házak mellett temették el a holttesteket, a vízelvezető rendszer közelében, ami a fertőző betegségek megjelenését vetíti előre. Emelte ki Ludmila Denisova, a legfelső tanács emberjogi biztosa. A sérült vízellátó rendszer beindítása után a víz elborította az utcákat és udvarokat, és kimosta az ott lévő sírokat. Emiatt a város ivóvize alkalmatlan a fogyasztásra. Ezen kívül nincs hová elszállítani a hónapok óta felhalmozódott szemetet, aminek egy részét szintén elárasztotta a csatornákból kiáramló víz. A föld a légibombák és rakéták miatt szintén szennyezetté vált, rákkeltő vegyi anyagok halmozódtak fel benne, amelyek rendkívül veszélyesek a városlakók számára, tette hozzá a legfelsőbb tanács emberjogi biztosa. Odessa megyében ismételten felszólították a lakosokat, hogy ne látogassák a tengerpartot, hiszen a viharok miatt tengeri aknák sodródhatnak a partra. Az információt a Pivdeny elnevezésű hadműveleti parancsnokság tette közzé május 22-én. Emlékeztetünk a part látogatásának veszélyére. A viharos szelek miatt nagy a valószínűsége a tengeri aknák kisodródásának, áll a jelentésükben. Hozzátették továbbá, hogy a helyiek semmiképp ne hagyják figyelmen kívül a légiriadó jelzéseket, hiszen a rakétatámadások veszélye továbbra is fennáll. Szerhi Bratsuk, az Odessa megyei katonai adminisztráció vezetője, korábban már többször is nyilatkozott arról, hogy a Fekete-tengeren aknák jelentek meg. Pontos számuk nem ismert, de akár 400-600 darab is sodródhat a vízben. A hazárulással és terrorizmus támogatásával megvádolt Viktor Medvecsuk parlamenti képviselő a vizsgálati fogságban vallomást tett arról, hogy milyen machinációkkal vonta ki az államtulajdonból a Szamara nyugat kőolajtermék vezetéket. Adta hírül az ukrán biztonsági szolgálat sajtószolgálata. Az SBU videót tett közzé Medvecsuk beismerő vallomásáról, amelyben a politikus feltárta a törvénytelen konstrukció lényegét, és részletesen ismertette, hogy abban milyen szerepet játszott Petro Poroshenko volt elnök. Az utóbbi nem csak arra kérte fel Medvecsukot, hogy vegye fel a kapcsolatot az orosz vezetéssel, hanem gondoskodott a megfelelő döntések meghozataláról minden hatalmi szinten, a vallomás szerint. Ezen kívül Medvecsuk részletesen ismertette, hogy a 2014-2015-ös időszakban milyen kiskapukon keresztül történt a szén vásárlása Ukrajna energia szükségletének a kielégítésére az úgynevezett LDNR idéglenesen megszállt területein a szakadár fegyveresek vezéreinek a bevonásával.
Valójában az államaparátus teljes csúcsa érintett volt, kezdve az elnökkel és a miniszterekkel, rendvédelmiekkel és azokkal, akik közvetlenül végrehajtották ezt a tervet, vallott Viktor Medvecsuk. Az Amerikai Egyesült Államok Ukrajnába irányuló fegyverszállításának a logisztikája úgy van kialakítva, hogy azt lehetetlenség megszakítani, az egyes tételekre mért csapások nem zavarják a katonai támogatást, jelentette ki vasárnap Jake Sullivan, az amerikai elnök nemzetbiztonsági tanácsadója. Az újságírók arra kérték Sullivant, hogy kommentálja az orosz védelmi minisztérium kijelentését arról, hogy Ukrajnában megsemmisítették az Egyesült Államokból és Európából szállított fegyereket. A tanácsadó azt válaszolta, hogy nincs olyan információ, mely ezt alátámasztja. A tisztségviselő szerint, ha az oroszok bármilyen rakományt felderítenek és lecsapnak rá Ukrajnában, az nem fogja megzavarni az amerikai katonai segítségnyújtást. Ukrajnában változatos és stabil fegyverellátási láncaink vannak kialakítva, emelte ki Joe Biden nemzetbiztonsági tanácsadója. Varsó felmondta az Oroszországot Európával összekötő Jamal gázvezetéken történő gáztranzitról szóló lengyel-orosz kormányközi szerződést, közölte hétfőn a Twitter közösségi honlapján Anna Moszkva, lengyel klímaügyi és környezetvédelmi miniszter. Oroszország Ukrajna elleni háborúja megerősítette a lengyel kormány elszántságát, hogy Lengyelország teljesen függetlenedjen az orosz földgáztól, áll a bejegyzésben. Mindig is tudtuk, hogy a Gazprom nem hiteles partner, tette hozzá Anna Moszkva. A határozat elfogadása természetes lépés volt azt követően, hogy Oroszország áprilisban megszakította a lengyelországi gázszállításokat, fejtette ki Moszkva. A Gazprom április 27-től azért állította le lengyelországi szállításait, mert Varsó nem volt hajlandó rubelben fizetni a gázért. Oroszország megszakítva a szállításokat tényszerűen megsértette a szerződésben foglaltakat. Ennek nyomán a lengyel kormány azt a következtetést vonta le, hogy a megállapodás hatálytalanná vált, mondta el a miniszter. Volodymyr Zelenszkij elnök hétfőn videóbeszédet mondott a Davoszi Világgazdasági Fórumon, felszólítva a külföldi cégeket az orosz piac elhagyására és tevékenységük Ukrajnában történő folytatására. Az elnök azt mondta, precedenst kell teremtenünk az összes külföldi vállalat számára, hogy elhagyja az orosz piacot, hogy a márkáikat ne azonosítsák háborús bűncselekményekkel, hogy az irodáikat, számláikat és áruikat ne használhassák fel a háborús bűnösök véres érdekeik szolgálatában. Mint kiemelte, az értékeknek kell előtérben lenniük, különösen akkor, amikor egy teljes körű háború kezdődik. Az orosz csapatok hétfőre virradóra a vasúti infrastruktúrát lőtték a Zsitomír megyei Korosztenyben. Egy rakéta eltalálta a vasúti létesítményt, de a támadásban senki nem sebesült meg. Tájékoztatott Vitali Bunecskó, a Zsitomír megyei katonai közigazgatás vezetője. A megyevezető az ukrán televízió non-stop háborús műsorában nyilatkozva elmondta, hogy Korosztenyben 2 és 4 óra körül történtek a robbanások. Az elsőnél működésbe lépett a légvédelem, és az eltalált rakéta darabjai lakott területre zuhantak, de nem okoztak jelentős károkat. 4 órakor becsapódás történt a vasúti infrastruktúrába, de a lényeg az, hogy senki nem sérült meg az éjszakai támadásban, emelte ki Vitali Bunecskó. Az ukrán-magyar határszakaszon 5200 ember lépett be vasárnap Magyarország területére. A román-magyar határszakaszon belépők közül pedig 5000-en nyilatkoztak úgy, hogy Ukrajnából érkeztek, közölte az országos rendőrfőkapitányság. A menekültek közül a rendőrség 305 embernek állított ki ideiglenes tartózkodásra jogosító igazolást, ami 30 napig érvényes. Nekik fel kell keresniük az országos idegenrendészeti főigazgatóság tartózkodási helyük szerint illetékes hivatalát a végleges okmányok beszerzéséért. A rendőrök folyamatosan tartják a kapcsolatot a katasztrófavédelmi főigazgatóság, az idegenrendészeti főigazgatóság, az államvasutak, a közlekedési központ, valamint a segélyszervezetek munkatársaival.
Új háromnyelvű weboldalon követhetik az adományozók az Ökumenikus Segélyszervezet ukrán menekülteket támogató segélyprogramját. A szervezet a háború kitörése óta folyamatosan végez humanitárius segítségnyújtást. A hosszú távú segélyprogramok részleteit az erre kialakított külön honlapon követhetik az adományozók, az érintettek, illetve a segélyprogram nemzetközi és hazai partnerei. A segélyszervezet célja, hogy a nagyszabású segélyprogramot az érdeklődők könnyen áttekinthető nemzetközi felületen követhessék nyomon. A ukraine.hia.hu címen elérhető angol, ukrán és magyar nyelvű weboldalon részletes információ található a segítségnyújtás módjairól, helyszíneiről, partnereiről, továbbá adományozásra is lehetőség van. Az új tematikus gyűjtőoldalon a segélyprogram aktuális hírei és a folyamatosan frissülő adatok mellett a többi között heti összefoglaló jelentések is megtalálhatók. Idén a gabonatermés 40%-ára van szükség Ukrajna belső fogyasztásának kielégítésére, jelentette be Tarasz Viszockij, agrárpolitikai és élelmezésügyi miniszter helyettes. Arra számítunk, hogy a gabonát a bevetett termőföldekről sikeresen betakarítjuk, majd két fő irányban osztjuk szét. Körülbelül egyharmadát, az idei termés közel 40%-át a belföldi fogyasztás kielégítésére fordítjuk. A többit olyan országokba exportáljuk, ahol erre nagy szükség van, mondta Viszockij. Hozzátette, a háború előtti időszakban Ukrajna saját gabonájának 25%-át használta fel belső fogyasztásra. Idén viszont a háború miatt 3 millió hektárral csökkent a vetésterület. Viszockij hangsúlyozta, a háború előtt Ukrajna mintegy 400 millió szemét látott el élelemmel a világ számos országában. Hajdina hiány és áremelkedés várható Ukrajnában. A népszerű gabonaféle kilogrammonként ára akár a 90 hrivnyát is elérheti, vélik a szakértők. A hajdina esetében a helyzet meglehetősen nehéz. A gabonaféle hiánya már most érezhető. Ukrajna egyrészt függ a behozata a mennyiségétől. Az ukránok évi hajdina fogyasztása 140 ezer tonna. A saját termesztés ennek a fele. Kanada mentheti meg a helyzetet, ott tavasz 140 tonna hajdina vetőmagot biztosít az ukrán gazdálkodóknak. Mint ismeretes, korábban a Magyar Agrárminisztérium 20 millió forint értékű kukorica és napraforgó vetőmagot, valamint burgonya vetőmagot adományozott a háború miatt nehéz helyzetbe került kárpátaljai gazdáknak. A Magyar Református Szeretetszolgálat pedig 38 millió forint értékű vetőmaggal segít 10 ezer kárpátaljai családot a Remény Magjai program keretében. Az év végéig Ukrajna jelentős összegű valutához jut, így enyhülnie kell a hrivnyára nehezedő nyomásnak, jelentette be Pavlo Frolov, a Népszolgálja párt képviselője, Szerhij Marcsenko pénzügyminiszterrel folytatott megbeszélése után. Frolov elmondta, az az 5 millió menekült, akik a háború miatt hagyták el Ukrajnát, jelentős, természetesen nem költségvetési pénzeszközöket, akár 2,5 milliárd dollárt utalnak át minden hónapban. A képviselő megjegyezte, az ülésen szóba került a külföldi rendszámolótók kedvezményes behozatalának eltörlése, a lakóhelyüket elhagyni kényszerült személyek rezsikompenzációjának kiterjesztése is. Frolov hangsúlyozta, hogy a katonai kiadások elérik a havi 7 milliárd dollárt, és ez az állami finanszírozás feltétel nélküli prioritása. Kárpátaljára látogatott Ljasuk Dimitri filmrendező, környezetvédő aktivista, aki ezúttal pénzadományt hozott azoknak a szervezeteknek, amelyek támogatják a háború elől menekülőket. A filmrendező, akit a kárpátaljai közönség a Tisza nevében helyzetfeltáró dokumentumfilmmel kapcsolatban ismerhet, a háború kirobbanását követően szinte azonnal adománygyűjtésbe kezdett SOS Ukrajna címmel. Az összegyűjtött felajánlásokat pedig a napokban juttatja el a kiválasztott intézményeknek. Úgy gondoltam, hogy megpróbálok segíteni nem csak azzal, hogy különböző termékeket, adományokat hozok, amit a református szeretetszolgálat gyűjtött össze, hanem egy saját gyűjtést szerettem volna indítani, ami elsősorban pénzgyűjtés, mert látom azt, hogy bizonyos dolgokat nem lehet áthozni a határon, akár a romlandó dolgokra gondolok, és nagyon sok esetben konkrét pénzre van szüksége a különböző szervezeteknek ahhoz, hogy a menekülteken segítsenek, vagy akár a saját működésüket biztosítsák.
Körülbelül 3,5 millió forint gyűlt össze, ezt átváltottam dollárra, 9500 dollárra, és ezt 8 felé osztom egyenlő arányba, 8 szervezetnek adom személyesen át ezeket az adományokat. Azért személyesen, mert így szeretném bemutatni az adakozóknak, akik a pénzt küldték, hogy valóban jó helyre, és valóban eljut az adomány, és olyan dolgokra fordítják, amik valóban igazán hasznosak és szükségesek most itt Kárpátalján. Először Ungváron voltam, ott az Ecoszféra szervezetnek adtunk adományt, ők pedig a helyi ortodox egyháznak adják, és ott egy atyával találkoztam, illetve az iskolát is bejártam, megnéztem a bunkereket is. Az egyik kedvezményezett a beregszászi színes tartályok szelektív hulladékgyűjtőhely csapata, akik főként a számláik rendezésére és a munkások fizetésére fogják fordítani az adományt. Dolgozunk, egy napra se álltunk meg, a háború kezdete óta sem, csak annyiban változott a helyzet, hogy ugye Közép-Ukrajnában folynak a háborús helyzetek, és akkor a gyárak leálltak, és egy ideig, egy jó ideig, körülbelül 2 hónapig nem fogadták azt, amit mi itten összeszelektálunk, és ezért halmozódott fel annyi hulladék, amit most itt láthattok. De ugye a bérleti díjat azt fizetni kellett, a számlákat azt fizetni kellett, a munkásokat meg kellett tartani, mert ezek betanított munkások, és azért nem szeretnénk, hogy ők elhagyjanak minket. Úgyhogy igen, elfér a pénz, elfér a segítség, és köszönöm mindenkinek, aki segíteni próbál, segít. Diminek is köszönöm. Nagyon ez jó jön. Bucsinszky Viktor telephelye mellett több helyre is ellátogatott a napokban a magyar környezetvédelmi aktivista. Voltam Ungváron 2 helyen, ott egy olyan szervezetnél, aki főleg étkeztetéssel foglalkozik, ahol 2-3 ezer menekültet vendégelnek meg, adnak ebédet minden nap nekik. Szintén Ungváron a Ecoszféra szervezetnél, aki szintén az adományok elosztásával foglalkozik, illetve itt Beregszászon is 2-3 helyen voltam. Voltam Bakos faluba, ott egy iskolába szintén, és Zápszonyban is, ahol előző alkalomban is voltam, oda is vittem adományt, és most még Körösmezőre is fogok menni, meg itt még Beregszászon 2 helyre. Összesen 8 helyre, és mindenhova 1150 dollárt viszek. Nem csak olyan szervezeteknek segítek, akik a menekültekkel foglalkoznak, hanem akik a környezetvédelemmel is, ugyanis azt gondolom, hogy ha több mint körülbelül félmillió menekült érkezett Kárpátaljára, az ő jelenlétük ugye úgymond nagyon sok hulladékot is jelent Kárpátaljának, és egyébként is nehéz helyzetben van a hulladék feldolgozásával kapcsolatosan Kárpátalja. Nagyon sok minden a természetbe kerül, és nagyon fontos, hogy ne csak a menekültekkel és az emberi sorsokkal foglalkozunk, hanem a természettel is. Fontos, hogy a történések dokumentálva legyenek, ezért a jelenlegi adomány túráját is rögzíti Dimitri, azért, hogy az adományozók is megbizonyosodjanak arról, hogy jó helyre kerültek a támogatásaik. Hát már az előző adományok behozataláról is készítettem egy kis filmet, és ezzel szeretném megmutatni a magyar nézőknek, illetve angolul is feliratozva van a nyugati nézőknek, hogy mi is a helyzet itt Kárpátalján, hogy saját szemükkel lássák egy ilyen kis dokumentumfilmen keresztül az emberi sorsokat, illetve az, hogy azok, akik segítenek a menekülteken, kik ezek az emberek, mekkora hatalmas munka, milyen sok önkéntes dolgozik itt, és hogy összefogott tulajdonképpen a régió, és maga Ukrajna is, illetve Magyarországon is, illetve nyugati országokban is az emberek, hogy segítsék azokat, akik rászorulnak. Most ez nagyon sok ember, és erről ugye egy kis filmecskét fogok újra készíteni, arról, hogy a pénzadományokat hogy jutottam el. És hát nagyon remélem, hogy a háborúnak minél hamarabb vége lesz, mert azt látom, hogy minél tovább tart, annál több kárt okoz, nem csak az ukrán népnek, hanem nyilvánvalóan a többi nemzetnek is Európában. Utolsó állomásként Jasuk Dimitri Körösmezőre látogat, ahol az SOS Ukrajna által gyűjtött pénzösszeg utolsó 1/8-át Franz Béla környezetvédőnek és csapatának adja át. Nyolc meghatározó magyarországi segélyszervezet közreműködésével jótékonysági koncertet tartottak. Szeretett koncert a békéért, Ukrajnáért, Kárpátaljáért címmel Budapesten, a Pap László sportarénában. Az volt a cél,
hogy egyrészt csak maga kimondjuk azt, hogy legyen béke, és hogy szeretet az az erő, ami át tud nyúlni a barikádok fölött, és ezt hirdessük mindannyian. A másik cél az volt, hogy megköszönjük a magyarországi önkénteseknek, akik több ezeren, több tízezeren dolgoztak az elmúlt hónapokban, és ahogy látjuk, még szükség van a munkájukra az elkövetkezendő időszakban. És a harmadik cél, ez Bőjte Csaba ötlete volt, hogy a 8 segélyszervezet, illetve az itt lévők, hogy a bevételeket felajánljuk két kárpátaljai gyerek otthon részére, ahol szintén sajnálatosan megnövekedett a friss lakóknak a száma az elmúlt időszakokban. Az előadók között volt Pál István szalonna és bandája is, akiknek erős kárpátaljai kötődéseik vannak. Egy altatódalt fogunk Eszterrel énekelni, és aztán pedig fejebb felső Tiszavidéken, tehát ruszin-hucul hangszeres zenét. A ruszinok azt mondják, hogy melodiad az pihu, i melodiad a táncjú. Tehát, hogy külön dallam van az éneknek is, külön dallam a táncnak. Hát először dallam, nóta, ének, aztán pedig hangszeres zene, ami tánczene. A zenekarból jó páran kárpátaljaiak vagyunk, és átéljük mind a kárpátaljaiak, mind az Ukrajnában élő emberek helyzetét, hiszen senki nem szeretné, hogy az életében egyszer csak jöjjön egy ilyen pillanat, amikor menekülnie kell, vagy hogyha otthon marad, nem tudja, mi a holnap. Úgyhogy mi, amivel tudunk, muzsikusok, segítünk. Egyrészt kárpátaljaiként ugye mi is különböző vendégszállásoktól kezdve az étkezésig mindenben próbáltuk segíteni azokat az embereket, akik menekülnek. A kárpátaljai magyarság történetének egyik legnehezebb időszakát éli. Pál Eszter, a banda szólistája bízik benne, hogy a legnehezebb helyzetben lévő nemzetrész kitart, és a békekötés után ismét megerősödik. Nagyon sok olyan történelmi pillanat volt, amikor nagyon-nagyon lentről kellett újra felállni, de ez a nép ez képes újra feltámadni, és újraéledni, és menni tovább, úgyhogy én abszolút ebbe bízok. Lelkileg egy nagyon erős közösség ez, és én azt hiszem, hogy a remény és a szeretet az újra fogja éleszteni ezt a közösséget. A jótékonysági koncert bevételét a Ráti Szent Mihály Gyermekotthon és a Szolyvai Gyermekotthon fejlesztésének támogatására fordítják. Olyan részlegek kialakítását segítik, amelyek a háború által traumatizált, szüleiket elvesztett gyermekeknek nyújtanak új otthont. A gyermekotthon lakói, az állandó lakók, az 42 fő, és megduplázódott a gyermekotthon lakóinak száma a háború folyamán. Körülbelül 45 ember fordult meg a gyerekotthonba hosszabb, rövidebb ideig, de olyanok is vannak 16-an, akik a február végétől még most is a gyerekotthonba élnek. Ezeket hát teljesen ellátjuk, ahogy mindenki Kárpátalján szerintem. Mi is azt tesszük, amit tennünk kell ilyen helyzetbe, segítjük őket, amiben csak tudjuk, meg amiben szükségük van. 96 gyermek él jelenleg a Szolyvai Gyermekotthonban. 34 kiskorút a Bilacerkvai Gyermekotthonból menekítettek ki. Folyamatosan kapunk önzetlen felajánlásokat, ezért az intézményünk zavartalanul tud működni. Több éve nagyon jó a kapcsolatunk Magyarországgal. Az Ungvári Magyar Főkonzulátustól nagyon sok segítséget kaptunk eddig is. Nagyon hálásak vagyunk a támogatásokért. Ennek köszönhetően a nehéz sorsú gyermekeink továbbra is mindent megkaphatnak. Sőt, ezeknek a támogatásoknak köszönhetően a háború ellenére is tudunk fejlődni. A jótékonysági koncerten olyan neves előadók léptek fel, mint Miklós Erika, Rost Andrea, Bródi János, Dés László, valamint Lovasi András. A Magyar Országgyűlés a Magyar Zászló és Címer emléknapjául március 16-át jelölte ki, így ehhez kapcsolódóan az elmúlt évekhez hasonlóan a Nemzetstratégiai Kutatóintézet idén is meghirdette rajz és esszé pályázatát a magyar jelképek megünneplésére. A pályázaton a Kárpát-medencében és a diaszpórában élő magyar óvodások, iskolások és egyetemisták vehettek részt, ahová összesen 2200 rajz és 50 esszé érkezett be. Az Ungvári Művészeti Iskola minden éven jól szerepel. A mai ünnepélyes átadón 5 diák vehette át a Nemzetstratégiai Kutatóintézet ajándékcsomagjait. Albertné Simon Edina konzulasszony beszédében hangsúlyozta, öröm számunkra, hogy minden évben szép számmal vesznek részt kárpátaljaiak a versenyen.
A Magyar Országgyűlés március 16-át a Nemzeti Címer és a Nemzeti Zászló emléknapjává nyilvánította. Ennek kapcsán már korábban is megszületett az elgondolás, hogy a Nemzetstratégiai Kutatóintézet minden évben pályázatot hirdet Kárpát-medencébe és a világ bármely más részén élő, magát magyarnak valló óvodások, iskolások, egyetemisták számára, hogy a címer és a zászló kapcsán pályázati munkákat tudjak benyújtani. Én azt gondolom, hogy ez azért fontos, mert ugye ezek a jelképek a himnusz mellett a nemzeti összetartozásunknak a jelképei, amely azt jelképezi, hogy ugye Magyarország határai sokkal szélesebbek, mint a mostani Magyarország határa, és kulturálisan, történelmileg összetartozunk, amelyre a gyermekeket is ugye rá kell nevelni, hogy ez az összetartozás, a nemzeti összetartozás, ez mindannyiunkat érint, és hogy ebben foglalkozzanak, tanuljanak, dolgozzanak ezen. A címer és a zászlópályázat kapcsán azonban mindig más témakörök is felmerülnek a magyar történelemből. Idén is más témakörök is voltak, amelyre pályázati munkákat lehetett beadni. Például Tamási Áron születésének 125. évfordulója kapcsán, vagy Gárdonyi Géza halálának 100. évfordulója kapcsán is lehetett pályázati munkákat beküldeni. Ez azt jelenti, hogy a gyermekek nem csak Magyarországon, a határon túl is foglalkoznak a történelemmel, felkészülnek erre, és ez azt hiszem a nemzeti összetartozásunkat is erősíti. Ebben a mai helyzetben, amit pedig most itt Ukrajnában megélünk, én azt hiszem, hogy még fontosabb volt, hogy minél több gyermekhez eljusson ez a pályázati lehetőség, és foglalkozzanak Magyarországgal, a magyar történelemmel, a magyar kultúrával.